Üdv mindenkinek ismét a Combat Range-en. Szeretitek a berettákat? Ki ne szeretné a berettákat? Az amerikaiak annyira szerették, hogy rendszeresítették is M9A1 néven, nekünk pedig itt van most a Firat Magnum az Ecol-tól, ami egy újabb nagy visszatérő a Viper széria után. Beretta formavilág, dupla sorostár, single action, double action elsütő szerkezet és két oldali biztosító. Nézzük, hogy szuperál! Na lássuk, mit tud a Firat. Elég szépen kisorozta az összeset, nem? A sütése teljesen kellemes, nem túl reszelős. Jól érezhetően törik az elsütő. Felkeményedik, és elsüt. Teljesen fém az egész, a test is, a szán is, nehéz, mint a dög. Na, menjünk még egy kört. Tudtátok, hogy van a Beretta rendszerű pisztolyoknak még egyfajta elsütő szerkezete? A single action, a double action és az Alejandro. Azt tudtátok, hogy a pillangók imádják a friss lőpor szagát? Igaz, haver? Szétadod, mi? Köszönjük, hogy velünk tartottál a Combat Range ezen epizódjára is. Reméljük tetszett a videó, tetszett a Firat Magnum. Hogyha van valami véleményed róla, várunk a komment szekcióban. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz is fel. Köszi! Szevasztok!